hát ez nekem annyira tetszik, meg akarom tartani ezt a kalendáriumot. Tök sok cucc van benne, wow, egy csomó smink cucc. Sziasztok! Nézzétek, min van! Az ASOS adventi kalendáriumát eddig nekem soha nem sikerült kibontanom, mindig elszalasztottam. Idén viszont időben lecsaptam rá, úgyhogy kezdhetjük is ezt a bontogatást. Én már nagyon-nagyon izgatott vagyok, mert tényleg eddig folyton lecsúsztam róla, és nagyon-nagyon érdekel, hogy mi van benne. Úgyhogy bontogassunk! Ez egy táskában érkezik, amit utána is tudunk majd használni. Őszintén megmondom, nem tudom, hogy ez is egy ablaknak számít-e. Gyanítom, remélem, hogy nem, de nem tudom. Szóval a táskából kihúzom akkor most ezt a dobozt, ami pedig így néz ki. Ez az ASOS Face and Body adventi kalendárium. Tehát arcra és testre való dolgok vannak benne. Még nem néztem az ASOS-ről így nyitogatós videót, de mindig hallottam, hogy nagyon jó kalendáriumaik vannak, szóval nem tudom, hogy van ez náluk, hogy be vannak-e csomagolva külön-külön a dobozok, vagy egybe van ömlesztve minden. Amit viszont most látok, hogy ahogy leszettem róla ezt a kis papír cuccost, már valami itt lejött az oldalán. Jaj, ennek nem örülök, mert ez biztos, hogy már így veszít az értékéből, pedig hát semmit nem is csináltam vele még, na mindegy. Majd megmutatom akkor ezt a videót annak, aki meg akarja venni. Na, és amikor így kinyitjuk, akkor ez tárul a szemünk elé. Tehát dobozokról van szó. Szóval, ahogy látom, itt az első emeleten 14-ig vannak a számok, és utána a következő emelet fog következni. Szóval, egyes dobozka. Nagyon izgulok. Itt egy... Wow! Ez tök jó! Itt a MAC-től van egyből egy rúzs az első ablak alatt, szóval nagyon jól indítunk. Milyen király! Ez pedig a 617-es Velvet Teddy árnyalat, ami egy ilyen szín, nagyon szép szerintem. Nekem van már nagyon hasonlóm, ha nem pont ugyanilyenem, de nagyon-nagyon szép. Hát ez nagyon jó kezdés, elég sokat ígérő ez az adventi naptár. Nagyon kíváncsi vagyok a folytatásra. A második ablak jön. Itt pedig valami krém van, az Elemis-től Pro Collagen Night Cream, Anti-Wrinkle Hydrating Night Cream. Szóval ez egy ráncok elleni éjszakai krém, kollagénnel és 15 ml-es. Ez is biztos, hogy jó, ezt is szívesen kipróbálnám egyébként. A 3-as dobozka jön. Itt a Bobbi Brown-tól van valami, Smoky Eye Mascara. Nem rossz, fekete színben, 3 ml-es szempillaspirál a Bobbi Brown-tól. Nagyon jó eddig ez az adventi kalendárium. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mik érkeznek még itt. 4-es dobozka, az egy ilyen sima rózsaszín doboz. Jaj, hát ez nekem annyira tetszik, meg akarom tartani ezt a kalendáriumot. Itt egy... Jaj, de tetszik, úristen! Itt egy arcmasszírozó roller van, de ráadásul ilyen opálkővel, én annyira szeretem az opált, úristen! Most nagyon dilemmában vagyok, hogy akkor ez legyen, vagy a Rituals. Nézzétek, annyira szép! Ez kamerán abszolút nem jön át, hogy ez mennyire gyönyörű. Megpróbálom megmutatni máshogy, hát ha máshogy jobban látjátok. Ez a Psychic Sisters-től egy opál vagy holdköves facial roller. Hát ez annyira jó, úristen! Hát ezt nem bírtam ki, és megnéztem, hogy
mi lehet ez, mennyibe kerülhet. Pont ezt a köveset nem találtam meg, viszont rózsakvarccal találtam ettől a márkától egy ilyen mini rollert, és az 29 euró, tehát körülbelül 10 000 forint. Nagyon durva! Nézzétek! Remélem jót mutatok. Úristen, annyira szép! Nem tudom, hogy ebből így mennyire láttok eleget, szerintem nagyon nem. Ez olyan gyönyörű, hát odáig vagyok érte, ez nekem nagyon tetszik. Fú, most tényleg nagyon dilemma van. Már a 4-es ablaknál így elbizonytalanodtam. Csű! Vajon mi lesz a 6. Mikulásos ablak alatt? Lehet, hogy rendelnem kéne még egyet, mert ez biztos, hogy el tudom adni. Szóval 5-ös ablak, az megint egy rózsaszín dobozka. Itt egy In Transit Camera Close-Up primer. Igen, moisturizer and primer van, tehát ez egy hidratáló és primer egyben a This Works nevű márkától, 20 ml. Őszintén szólva ez is nagyon érdekelne. Jó, kíváncsi leszek a további fejleményekre. Szóval 6-a Mikulás jön, és ez egy jó nagy és egyébként súlyos ablak. Dr. Papa It Does It All 7 az 1-ben hajkezelő styler, hair treatment styler, heat protection, reduces split ends, detangler, leave-in hair treatment, reduces frizz and smoothes, blow dry styling aid and adds shine. Ez 95% természetes összetevőkből készült, és ez a 7 dolog, amit ő egyben tud, ez hővédelem, a hajvégeket ápolja és a haj töredezettségét javítja, könnyű kifésülést biztosít, egy hajban hagyható, nem kimosandó kezelés, nem fog tőle annyira szállni a hajunk, nagyon jó hajszárításhoz is, hogy beállítsuk a hajunkat vele, és még fényt is ad. Nem igazán hallottam még egyébként erről a márkáról, de elég jó terméknek tűnik. Engem mondjuk már lekenyereztek az előző ablakkal, nekem az is főnyeremény lett volna Mikulásra, de ez is nagyon-nagyon jó. Hát nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a többi ablakra is, úristen! A 7-es dobozka az egy ilyen kisebb, és valaminek annyira finom citromos illata van itt, csak nem tudom pontosan minek. Ez mi? Oskia London Renaissance Mask, Nutri-Active Brightening and Resurfacing Mask. Ez egy 14 ml-es arcmaszk, újjászületés maszk. Brightening, ez az a világosító, és újra bőrfelszínt újraalkotó krém kb. Na, erről a márkáról sem hallottam még, de ennek volt annyira a citromos illata szerintem, mert ennek a doboza is nagyon-nagyon erősen citromos illatú. A 8-as ablak jön, ami nagyon-nagyon kis mini. Egyébként, jaj, de ennek a doboza egy kicsit már szét is van jöve, nézzétek. Ehhez még hozzá sem nyúltam. És itt egy Carmex van. Ráadásul ez a cseresznyés, amit amúgy is ki akartam próbálni, csak aztán nem vettem meg magamnak. Mondjuk ez sajnos ez a belenyúlós, én azt nem annyira szeretem, ez a kis tégelyes. De attól függetlenül szerintem elfogyna azért itt nálam. A 9-es ablakkal megyünk tovább, ami egy jó nagy doboz. És alatta van a 20-as, tehát annak is egy ugyanilyen alakja lesz majd. Itt pedig mi van? Hajgumi. Az Invisible-től
2 darab scrunchie, az egyik ilyen aranyszínű, a másik pedig selymes fekete. Ezek abszolút az elegáns stílust képviselik. Tök jól néznek ki egyébként. A 10-es dobozka jön, ami egy nagyon-nagyon könnyű kis doboz. Itt pedig a Dermalogica by the International Dermal Institute nevű márkától van egy Special Cleansing Gel, vagyis egy gél állagú arclemosó. 15 ml-es habzó gélállagú arclemosó, és túl sok mindent nem írnak róla, nem ismerem a márkát, szóval nem tudok róla semmit mondani. Ez úgy nem annyira érdekel. 11-es dobozka, az egy ilyen lila színű doboz. Ebben egy viszonylag súlyosabb dolog van. A Sleek Makeup-tól van itt egy Slim Thick Face Form Blush, vagyis egy pirosító, amit az arcunk formázására tudunk használni, és ez le van ragasztva, úgyhogy ezt most nem fogom kibontani, mert még nem vagyok meggyőződve, hogy eladom-e vagy nem a naptárat, de így néz ki. A 12-es ablak jön, vagyis most járunk félidőben. Hát egyelőre még filózok, hogy kellene még egy darabot rendelnem ebből a kalendáriumból, de egyébként már ezt is nagyon-nagyon nehéz volt megrendelni, tehát amikor rányomtam, hogy megrendelés, akkor 2-szer mondták, hogy közben mégis elfogyott, és kivették a kosaramból, szóval nem volt egyszerű. Itt egy Guarana kivonatos Brazilian Bamban Cream van, Bamban Cream Brazíliából. Nem nagyon ismerem, de elvileg ez feszesíti a bőrt, láthatóan feszesíti a bőrt, és hamar beszívódik. A 13-as ablak alatt pedig egy Strawberry Booster Facial Oil van, vagyis egy bőrpuhító arcra való olaj van. Strawberry Booster, úgyhogy úgy gyanítom, hogy akkor eper kivonat, vagy nem tudom mi akar benne pontosan lenni. A rich and nourishing facial oil, Strawberry Booster, is a powerful skin softener that instantly hydrates and smoothes. High in ellagic acid and omega fatty acids, it helps to soothe and condition dry or flaky skin. Ez mondjuk elég jó. Nekem szokott olyan problémám lenni, különösen télen, hogy elkezd így hámlani a bőröm, és majdnem, hogy felpikkelyesedik, és nem tudok vele semmit kezdeni, minél zsírosabb krémekkel is kennem, de valahogy nem lesz jobb. Ez pont arra lenne jó. Ezt reggel és este is használhatjuk, vagy önmagában, vagy pedig 2-3 cseppet belekeverve a kedvenc szérumunkba, vagy hidratálónkba, akár maszkokba is. Őszintén megmondom, ez is eléggé érdekelne. Igen, itt az összetevőknél látom, hogy az eper magjának az olajából készítették ezt. Szóval nagyon sok eper kell egy ilyen termékhez. Akkor ez biztos, hogy elég drága. 15 ml-es egyébként, és a csomagolása elég jól néz ki. Ez most érdekel igazából, úgyhogy meg fogom nézni az árát. Az ASOS-nál ez a 15 ml-es kiadás 18 euróba kerül. Úgyhogy annyira nem olcsó. Na, mehetünk tovább a 14-es ablakkal, ami jó súlyos, de ennek is kicsit megviselt a doboza, pedig még hozzá se értem, nézzétek. Kár, amikor én tényleg nagyon vigyázok rájuk, és mégis már így kerülnek hozzám, mert akkor mindenki azt hiszi, hogy én nyitottam ki rosszul. Itt a Mario Badescu Skincare-től van egy arc spray, facial spray with aloe, adaptogens and coconut water. Erről mást nem igazán találtam, és bevallom, ez engem nem annyira érdekel. Ja, így néz ki. Ezt
Ha valaki ismeri és használja, akkor írja már meg, hogy ő mit gondol róla, és hogy ez tényleg jó-e, de nem annyira fogott meg. 15-össel megyünk tovább, ami már a következő emelet, és itt van még egy emelet, nézzétek! Hoppá! Kicsit összecsúszott, de így néz most ki a naptár. A 15-ös doboz nagyon-nagyon-nagyon könnyű, mintha semmi nem lenne benne, és nem is hallok semmit. Úgyhogy ez valami papír alapú dolog lehet. Vagy hát nem tudom, micsoda. Oké. Ismertek, ez nekem tetszik, de kb. Senki másnak. Köröm matricák vannak benne. Ilyen átlátszó, és így talán jobban látjátok. Ilyen horoszkópos, illetve ezoterikus motívumokkal, na ez még nekem sem annyira tetszik. Na jó. 16-ossal megyünk, ami megint egy ilyen hatalmas ablak, és ugyanolyan könnyű, nem, egy nagyon picit nehezebb, de nagyon könnyű ez is. Itt pedig gondoltam, hogy valami ilyesmi lesz. De ez viszont jó! Self-Warming Steam Mask, vagyis egy önmagát felmelegítő, mi az a steam? Gőzölő. Önmagát felmelegítő gőzölő arcmaszk, rózsa illattal. Ez jó migrén ellen és tenziós fejfájás ellen, illetve kiszáradt szemek ellen, alvási nehézségek esetén is. Úgyhogy hát az alvást leszámítva ezt nekem találták ki, mert olyan száraz a szemem állandóan, csomót fáj a fejem, migrénem is van, szóval ez nekem tökéletes lenne. Pop Mask márkától van egyébként, és 30 másodperc alatt felmelegszik. Fú, ez nagyon érdekel. Csak ezért nem tartanám meg a kalendáriumot, akkor inkább megrendelném magába. De hát a rollerrel együtt már azért megfontolandó. De így néz ki a termék. Menő, tetszik. Nem tudom, mennyi lehet egy ilyen, szerintem 5 euró körül. A 17-es ablak jön, ami megint egy elég nagy ablakocska. Olyan paletta méretű, de nem elég súlyos palettának, szóval ebben valami más lesz. Egy arcmaszk. A Mask Bar nevű cégtől egy Brightening Sheet Mask. Ez egy C-vitaminos fátyolmaszk, szintén fehérítő hatással. Ezt megint bevallom, ez nem annyira érdekel engem. Habár Koreában készült, szóval valószínűleg nem gagyi, ennyiből érdekelne, de ez a fehérítő dolog, ez nekem nem annyira. Na, a 18-assal megyünk tovább, ez megint egy kicsit nehezebb ablak, és én úgy érzem, vagy mintha 2 dolog lenne benne, de azt nem hiszem, hanem ez mindenképp valami sminktermék lesz szerintem. Na, és nem smink, hanem az Olaplex-től a 8-as számú Bond Intense Moisture Mask, vagyis ez egy mélyen hidratáló maszk a hajra. Ez igazából megint elég érdekesen hangzik. Nem próbáltam az Olaplex-től még semmit, de gyanítom, hogy jó dolgaik vannak. 19-es ablak jön, ami súlyosabb, hosszabb dolog. Szinte biztos vagyok benne, hogy ez egy parfüm lesz. És... nem! Menő! Ez egy Lip Plumping Gloss, egy ajak feltöltő szájfény, az ELF, vagyis ELF, nem tudom, hogy mondják ezt a márkát, Eyes Lips Face márkától. Nekem tőlük csak ecsetem van, amivel egyébként nagyon meg vagyok elégedve, de mást nem próbáltam tőlük. Valami cuccom még volt tőlük, azt hiszem az egyik adventi kalendáriumból, de azt végül továbbadtam, úgyhogy azt nem próbáltam ki. A 20-as jön, aminél én szintén palettára tippelnék, egy ilyen négyzet alakú palettára, de hát mindent tippeltem, és kb. Semmi nem stimmelt, úgyhogy feladom, nem tudom.
Mindjárt kiderül, hogy itt mi van. Itt lehet, hogy igazam volt. Iconic London Light and Glow Duo. Powder Highlight. Akkor az egy highlighter lesz, és nem szemhéjpulder. Ez így néz ki. Egyébként nagyon szép. Belülről pedig még szebb. Erre nincs szükségem, mert tele vagyok highlighterekkel, meg mindennel, ugye a sok kalendárium miatt, de be kell, hogy valljam, nagyon szép és tetszik, ahogy kinéz. Fú, hát itt most már 5 darab ablakot látok. Itt van egy 25-ös ablakocska is, de az ablakocska az nem méltó erre, mert ez olyan nagy ablak, mint a 2 tenyerem együtt. Na de most még nem az jön, most még a 21-es jön. De nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi van ez alatt a hatalmas ablak alatt. Szóval 21-es. Erre én tusfürdőt tippelnék, de nem tudom. Rituals. És nem tusfürdő, hanem testápoló a Sakura illat családból. Ez pedig 70 ml-es, és annyira jó illata van már így is, amit érzek. A 22-es ablak jön, ez megint igencsak súlyos. Szerencsémre azért elég könnyen nyílnak a dobozok, úgyhogy vissza tudom őket csukni szépen. Itt az Earth Harbor-tól van a Marina, valami hatalmas ampulla akar ez lenni, vagy nem igazán tudom, 30 ml-es Beyond Brightening ampull, de ilyen bazi nagy, szóval ez inkább szérum lehet talán. Ennek is jó illata van egyébként. Marina Beyond Brightening Ampoule is named for the treasured ocean blue botanicals she possesses, spirulina and blue tansy. She harbors concentrated adaptogenic oils that vigorously brighten and balance for an even radiant complexion. Ez ismét egy világosító kezelés, ezúttal spirulinával és blue tansy-vel, amit most nem tudok, hogy az mi akar lenni. Nagyon szép bőrképet ad elvileg ez a termék. És ezt most lehet, hogy nem bontom ki, mert ez mintha itt le lenne ragasztva, de így néz ki. A 23-as doboz az nagyon-nagyon súlyos. Ez vagy egy hatalmas szappan, vagy nem tudom, talán egy parfüm. Nem. Hát ez egy gyertya. A Neom márkától Bedtime Hero. Kamilla ilang-ilang és cédrus. Sent to Sleep. Szóval ez egy elalváshoz tökéletes gyertya. Nekem nem annyira tetszik az illata, be kell, hogy valljam. Ez nem az én illatom. Olyan tisztítószer illata van. Az nekem nem igazán jön be. Egyébként 75 grammos. Az ötlet az jó volt, meg a szándék is, de ez az illat, ez nekem nagyon nem sajnos. Na, a 24-e jön, az nagyon egy picike kis dobozka, még így a finish előtt. Ebben már meg sem tippelem, hogy mi lesz, mert úgysem találom el. Talán valami szájra való termék, de nem tudom. A kis dobozban egy még kisebb doboz. Collagen Superfusion Facial Oil. Collagen Matrix-szal és Potent Plant Extracts. Nem tudom, milyen növényi kivonat az, potent. Megint nagyon picike betűk vannak rajta, de ez valamilyen kollagénes arcra való olaj. Massage a few drops into clean skin morning and evening after your Magic Moisturizer. Oké, Magic Moisturizer-om sincsen, szóval nem is vennék.
Ez egy 3,5 ml-es kiadás. Biztos nagyon drága termékről van szó, hogyha ennyire picike. Ja, és most látom, hogy ez a Charlotte Tilbury márkától van. Ők tényleg nagyon-nagyon drágák, úgyhogy akkor így már értem. A márkának szokott lenni külön adventi kalendáriuma is, és az valami több 100 euró folyton. 300 és 500 euró között van valahol az ára, szóval brutál sokba kerül. Na, azt nem fogom kinyitni itt nálatok. És itt a 25-ös ablak, ami annyira nagy, hogy nehéz kivenni konkrétan. Így néz ki, tehát így mihez tartás véget a fejemhez. Akkora, mint a fejem. Pedig nagy fejem van. Na, ebben mi van? Mi van? Itt egy necesszer van, amiben vannak cuccok! Wow! Szóval a nagy dobozban van egy kisebb táska, és az is tele van még dolgokkal. Mi van benne? Tök sok cucc van benne, wow! Egy csomó smink cucc! De jó, rengeteg dekor kozmetika. Az első, amit látok, Extra Hold Brow Glue. Mondjuk ezt így most nem tudom hova tenni. A Revolution-től van. Keep your brows in place with this Extra Hold Brow Fix. Oké, mondjuk erre pont nincs szükségem. Ez egy átlátszó gél a szemöldök fixálására. Ez nem kell. Aztán a következő termék benne, szintén a Revolution-től, Conceal and Define Infinite, mattító, hosszantartó, sminkfixáló spray, 30 ml-es. Ez még le is van fóliázva. Aztán van itt, megint csak a Revolution-től, akkor ez egy ilyen Revolution csomag lesz. Super Dewy Liquid Blush. Ez egy folyékony pirosító. Amit itt látok, az nagyon szép szín. You Got Me Blushing árnyalat, ha nem tévedek. Elég jól néz ki, nézzétek! És van itt még két termék, a legjobbat hagyom a végére. Előtte a Revolution-től egy Translucent Baking Powder. Nem rossz. Ezen annyira pici betűk vannak megint, 10 grammos. Na és a legjobb, egy paletta a Revolution-től. Nagyon szép színek egyébként. Na ez most jó, hogy így idén is van a kezemben egy Revolution paletta, mivel nem tervezem idén kinyitni a Revolution adventi kalendáriumát. Szerintem most hagyok egy évszünetet, mert annyi palettám van tőlük, és nem tudtam vele mit kezdeni. Úgyhogy így most jó, hogy egyet megnéztem itt is, de nem kell. Na hát, azt kell, hogy mondjam, nagyon-nagyon jó kalendárium volt ez szerintem. Ezt látni fogjátok azon is, hogy brutál hosszú lett a videó, most tartok 45 percnél, hogy ezt hány percre fogom tudni levágni, hogy gyorsabb legyek, nem tudom. Minden esetre nagyon király volt szerintem ez a kalendárium, fú, nagyon tetszett. És ez a 25-én lévő necesszer tele sminkcuccokkal, hát ez világi, ez nagyon jó. Nagyon meglepődtem, ez nagyon-nagyon jó volt. Tök jó ez a naptár, le vagyok nyűgözve. Itt egyébként, amikor kipakoltunk mindent, van még egy QR kód, amit, hogyha beszkennel az ember, akkor részt vehet egy sorsolásban, aminek a nyereménye egy 200 fontos Ézősz vásárlási utalvány lesz, szóval nagyon menő. Jaj, hát nagyon jó unboxing volt ez szerintem. Írjátok meg, hogy nektek hogy tetszett, melyik termék volt a kedvencetek. Szerintem szinte mindenkinek ez az utolsó necesszer lesz a nagyon bejövős. Aztán találkozunk a legközelebbi videóban is. Ha még nem iratkoztatok fel a csatornámra, akkor mindenképpen tegyétek meg lent,
Nyomjatok rá a csengő szimbólumra is, hogy ne maradjatok le a többi videómról. Köszönöm, hogy megnéztetek! Sziasztok!